Hát sziasztok mindenkinek, és üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon. 2024 első smink videójában, hogyha van kedvetek, akkor tartsatok velem. Ezt a videót egy ajándékkal fogom kezdeni, amit én kaptam egy kínai cégtől, akiket úgy kell ejteni, hogy Shikio, de Chikio-nak is ejthetjük, majd be fogom rakni ide a honlapjukat. Megkerestek engem, hogy lenne kedvem választani tőlük kétféle parfüm közül. Igazából csak ennyi volt a feladatom, hogy válasszak egy parfümöt, és mutassam itt be nektek a videóba, hogyha tetszik. És hát az az igazság, hogy ma egyébként vasárnap van, kivételesen videózok vasárnap, de hogy ezt a parfümöt csütörtökön kaptam meg, és azóta többször is próbáltam, és nagyon-nagyon tetszik. Amit el kell, hogy mondjak a parfümről, hogy bizony egy picit húzós ára van, viszont ez egy unisex parfüm. Egyébként, amit én kaptam, az a hegyi eső parfüm, ez egy 100 ml-es parfüm, és Eau de Parfüm. Tehát ez tényleg parfüm, nem Eau de Toilet, hanem Eau de Parfüm. Ez egy fás, kereties illat, amiben a főjegyek a mandarin, a grapefruit, a feketebors, a cédrusfa, a szantáfa és a pézsma. 25 feletti hölgyeknek és uraknak ajánlott ez az illat. Keserű és édes illat, és ahogy láthatjátok, itt a honlapon leírja konkrétan teljesen az összetevőket, illetve azt is, hogy hányféle parfümből lehet választani. Nekem egyébként 2 hét alatt érkezett meg, ilyen gyönyörű dobozban érkezett, mivel mondtam, hogy én már használtam, ugye kibontottam, és ugye az én parfümöm, amit én választottam, ez a hegyi eső, ez ilyen művész lelkeknek való parfüm, szóval a doboza is már mutatja, hogy zenészeknek, divat designereknek, íróknak, festőknek és stb. Így néz ki a doboz, remélem látjátok, és hát nagyon-nagyon szép belülről is, benne van ugye a kis logójuk, egy ilyen névjegykártya formában, Hero in your characters, és ugye itt mutatja, hogy hogy kell úgymond beaktiválni ezt a parfümöt, és hát itt lenne a parfüm, hát nézzétek meg milyen gyönyörű. Ugye ez egy 100 ml-es parfüm, és egyébként ez egy jó félkilós üveg. És hogyha megnézitek, akkor nagyon-nagyon szépen van elkészítve. Egy színes üvegben található, de mégis áttetsző üveg. Ez a címke, amit itt található, egy ilyen ötvözött anyagból készül. A kupakja itt külön van, ez pedig képzeljétek el, hogy természetes fekete diófából készült, ugye ebbe szépen bele van gravírozva, egyesével gravírozzák ezeket bele, kézzel készítik. Én így rá is helyeztem közbe, nagyon-nagyon dizájnos. A honlapjukon úgy is írják, hogy egy ilyen műalkotásra emlékeztető. Ez egy egyedi illat, de olyan illat, hogy ezt nők és férfiak is viselhetik, magukra fújhatják, mert hogy unisex. Maga a cégnek a neve, ugye ez a Shikio, ez azt akarja, hogy kínaiul valami olyasmit jelent, hogy magas fákkal rendelkező helyek. Ezt akarja a cég nekünk átadni, tehát hogy egy ilyen friss illat van benne, úgyhogy nekem nagyon-nagyon tetszik ez a fás keleti illat. Szóval szerintem a lényeget elmondtam róla, és igazából miért mutatom ezt meg nektek, hogyha valamelyikőtöknek tetszik, és szeretne egy ilyenre beruházni, akár magának, akár ajándékba, vagy mondjuk közösen szeretné használni mondjuk a párjával, mert hogy ez egy unisex illat, akkor teljesen megéri, és mutatom is akkor, hogy úristen, olyan illata van, picit nem vagyok parfüm szakértő, de hogy egy picit olyan, a fűszeresség miatt érzem benne ezt egy kicsit olyan hapsis illat is, de viszont nőies is, tehát lágy is, meg olyan ütős is, úgyhogy én ide a csuklómra fújok egy kicsit, így össze szoktam érinteni, illetve én a fül mögé szoktam, meg ide a dekoltásra, és én még egyet szoktam a hajamra is fújni. Úgyhogy nagyon-nagyon szépen köszönöm a Shikio-nak, hogy gondolt rám. Biztos, hogy sokat fogom használni, nagyon tetszik az illata, nagyon fűszeres, olyan vagány is közben, úgyhogy nagyon-nagyon örülök neki, hogy elküldték nekem ezt, és rám gondoltak, és szerintem jót is választottam, illik hozzám. Úgyhogy akinek esetleg megtetszett, a videó alatti leírásban meg tudja nézni ezt a parfümöt, illetve a többi termékét is a cégnek. Na és akkor belecsapunk a sminkelésbe. Képzeljétek el, hogy mostanában teljesen másképp sminkelek, mint ahogy eddig megszokhattátok tőlem. Aki követi a csatornát, az ugye tudja, hogy nálam alapfeltétel a korrektor. Viszont az egyik
múltkori videóban én ugye felkentem szokásosan a korrektort, ez nem smink videó volt, talán valami beszélgetős, és valaki megjegyezte, hogy olyan furcsán néz ki az arcom, és visszanéztem, és valóban azt láttam, mondjuk pont az a nap volt, amikor nagyon sokat aludtunk, tehát épp, hogy felkeltem, és már ültem le videózni, hogy olyan, nem tudom, olyan sápadt vagyok, olyan, tehát az az igazság, hogy akkor így rádöbbentem, hogy vagy nem jó korrektort használok, vagy nagyon elüt az arcszínemtől, és ezáltal nemhogy kisimultabbnak néz neki az arcom, hanem konkrétan úgy néz ki, mint aki álmos vagy beteg. Sajnos most abban a helyzetben vagyok, hogy amik vannak nekem korrektorok, vagy túl sötétek, vagy túl világosak, úgyhogy majd szereznem kell be korrektort, viszont most alapozóval fogunk kezdeni, mert hogy képzeljétek el, mostanában csak alapozót szoktam használni, vagy CC krémet egy nagyon vékony rétegben. Egyébként nem tudom, hogy észreveszitek-e, de mostanában nagyon figyelek a tudatos bőrápolásra. Ugye van már nekem ilyen kollagénes arclemosóm, arctonik, ezeket így szoktam használni, kollagénes arclemosó, arctonik, és utána szoktam felvinni szemránckrémet is, illetve ugye megvettem most az első éjszakai szemránckrémemet, használom ezt a C-vitaminos, rosszmanos kis kapszulát, eddig még csak 2-t használtam, úgyhogy nem tudok róla nyilatkozni, illetve én is használok ugye fényvédőt. Mindig ezzel kezdem a sminkemet, mert egy az, hogy ugye kell a fényvédelem, a másik pedig az, hogy sokkal jobban beletapad az alapozó az én esetemben, úgyhogy ezt fogom felvinni, és ezzel nem kell spórolni, én mindig ide a kézfejemre szoktam rakni, és akkor szépen eloszlatom az arcomon. Csak egyszerűen így belekenem, majd hogyha bele fogjuk szépen dolgozni az alapozót, akkor egyenletesebb lesz a bőr, és ugye nem lesz olyan száraz se, hiszen ezért ez egy picit felpuhítja. Ad egy ilyen jó kis fényt is neki, amire mostanában még odafigyelek, hogy minden reggel, amikor felkelek, egy pohár vizet szoktam inni, sima csapvizet, tehát nem szörpöt, meg nem teát, hanem egy pohár csapvizet, és lefekvés előtt is egy pohár csapvízzel, úgymond hidratálom belülről is a testemet, mert ugye az arcunk és a bőrünk megérzi, hogyha szomjasak vagyunk, és hamar ki is szárad. Ezt most így eldolgoztam nagyjából, és várok 1-2 percet, hogy beszívja, és aztán kezdődik a sminkelés. Az, hogy ugye nem csak belülről tápláljuk a bőrünket, mondjuk én ugye szedek vitamint, D-vitamint szedem a sörélesztő kapszulámat, meg van mikor azokat a gumimacikat is, de azt nagyon ritkán. Belülről is táplálom magamat, a bőrömet, illetve most már ugye kívülről is, és igen, sokkal jobb állapotban van a bőröm. Mondjuk hozzáteszem, nekem nem nagyon vannak pattanásaim, nekem nem ezzel van a bajom igazából, nekem azzal van a bajom, hogy sokszor olyan nyúzott az arcom, olyan fáradt a tekintetem, de mondom most, ha így kell kimenni az utcára, én simán vállalom magamat, úgyhogy tetszik a bőrömnek az állapota, amit látok, és akkor sok volt a duma, most már tényleg rakjuk fel az alapozót. Alapozónak, hát mivel nem sok alapozóm van, konkrétan szerintem 2, az Essence-nek ezt a 16 órán át tartó alapozóját fogom használni, a 30-as árnyalat, ez egy vízálló alapozó, soft sand, tehát puha homok, úgyhogy ezt fogom használni, amiről annyit kell tudni, hogy nekem ez egy picit sötét, szeretem az ilyen alapozókat, amik ilyen pumpásak, és hát ide szoktam rakni a kézfejemre, és akkor ezt egy ilyen szivacsal, egy ilyen blenderrel fogom felvinni, amit én nem szoktam bevizezni, hát ezt most nem sikerült kimosnom, de nézzétek el nekem, és úgy szoktam, hogy ilyen kis pöttyöket viszek föl, és aztán majd szépen eldolgozom. És természetesen a nyakamra is rakok, és egyébként az alapozóból, ha azt hiszem, úgy kell választani alapozót, ha jól tudom, hogy a nyakunkhoz kell igazítani a színt, és hát nekem amúgy a nyakam az sokkal világosabb szerintem, mint a fejem. Na, úgyhogy ezt szépen eloszlatom, és ezzel fogom megadni az arcomnak az alapját. Tulajdonképpen mostanában ezzel szoktam inkább játszani, hogy egy ilyen úgymond majdnem tökéletes alapot csinálok, és nagyon minimalista sminket. Tudom, hogy valaki beszokta vizezni ezt a szivacsot, de én azért nem szoktam bevizezni, mert ugye amit felvittünk fényvédő, az már alapból ad egy olyan hidratáltságot az arcomnak, hogy igazából nem nagyon szeretnék ilyen vizes hatású fejet, úgyhogy én maradok így ennél a
megoldásnál. Percre megállok és megmutatom nektek, remélem látjátok, de ezt a részt már így úgy, ahogy megcsináltam, viszont ide még nem került semmi, és remélem látjátok a kontrasztot, a különbséget, hogy mennyit jelent az, hogyha egy jó fedés van az arcunkon. Tulajdonképpen ez a karika rész éppen, hogy alig látszódik, mint ahogy a sötét karikák sem, viszont ami ellene szól számomra, hogy szinte összezsugorítja az egyébként nagy szememet, úgyhogy nagyon-nagyon kicsi lett a szemem ehhez képest, de majd meglátjuk, milyen lesz a végeredmény. Amit sokan kihagynak az alapozásból, az ez a rész itt az orrnál. Ezt nem én mondom, ezt olvastam, legtöbben ezt a részt itt kihagyják. Magáról az alapozóról nem tudok nyilatkozni, hogy milyen a fedése, meg hogy meddig tart, mert mondom, mostanában kezdtem el használni. Nincs összehasonlítási alapozóm, nincs összehasonlítási alapom más alapozókkal, de az biztos, hogy ezzel nagyon sokat szoktam úgymond bívelődni, hogy tökéletesen bele legyen dolgozva az arcomba, és ne legyen foltos. Közben átváltottam sima kamera módba, tehát nem lesz homályos a háttér, és talán így jobban le lehet követni. Szóval igen, szerintem nagyjából készen vagyunk. Következő lépés, hogy egy ilyen Catrice-es púdert fogok használni, és ez egy kifejezetten matt, csillogást meggátoló púder, és egészséges kinézet, és én ezt csak úgy szoktam, hogy egy ilyen kis pufi ecsettel csak is ide viszem föl a szem alatti, szem feletti részre, tehát nem szoktam már úgy bele maszkozni magamat, mint a régi szép időkből, hogy 1 kiló púder, csak ezt így lemattítom ezt a részt, illetve azokat a részeket, amik kényesek T-vonal, így egy nagyon haloványan ezt a részt itt, és az állam részét, ahol én inkább ilyen zsírosodásra hajlamos a bőröm, tehát ezt egy picit így úgymond lemattítom, és ennyi. Az arcom többi részére nem szoktam vinni púdert. Következő, amit csinálni fogok, az a szemöldököm. Mindig erre fektetem a legtöbb hangsúlyt, mert ugye ez adja meg az arcunknak a keretét. Ahogy látjátok, nekem ki van tetoválva, de van azért szőr is. Ugye a tetoválás már kikopott, több mint 2 éve csináltattam. Nem tudom, hogy tervezem-e újra megcsinálni, mert most nagyon-nagyon felmentek az árak. Ezeket a szőrszálakat egy ilyen sima kefével szoktam megigazítani, és akkor látom, hogy hol kell majd kipótolni. Ez egy nagyon-nagyon szuper ceruza, Catrice-nek a ceruzája, már a számát se tudom, annyira sokat használtam, hogy ugye már le van hegyezve, és ezzel nagyon-nagyon szép szemöldököt tudok csinálni. Szóval én úgy szoktam csinálni, hogy ide rakom a ceruzát, és akkor ezzel nagyjából bemérem, hogy meddig kell ugye a szemöldökömnek lenni, húzok egy kis csíkot, és ide is. Na most nekem annyi, hogy egy picit selejtes a szemöldököm, mert hogy ez mindig is lentébb volt, mint ez, úgyhogy úgy szoktam, hogy igazából csak követem a szálakat, mindig előről indulok, és alul megpróbálok húzni egy ilyen, hát vonalat, egy keretet adok neki, hogy nagyjából meddig fog lelógni a szemöldök, leérni a szemöldökön, és ugye látszik, hogy ennek sokkal ívesebb, úgyhogy ezt majd fentrébb kell húznom a tetejét, és akkor igazából ennyi, hogy a szőr növekedésének megfelelő irányba húzok ilyen kis csíkokat, és ugye régen divat volt az, hogy elő világosabb, hátul meg sötétebb a végénél. Én nem szeretek így ombrést árnyékolni, én úgy szeretem, hogyha egyszínűek, felül is megnézem, hogy meddig érjen, a végén még majd javíthatok, és mindig oldalra fordulva is megnézem, hogy mit lát az, aki oldalról lát engem. Ezt a végét is így meg szoktam húzni, nagyon ne húzzuk le, mert akkor egy ilyen lesüllyedő arcot kapunk, egy ilyen csúnya arcot, és ugye szemből is meg szoktam nézni, most ugye látszik, hogy itt még bőven kell felhúznom, és akkor ezt így szépen apránként meg szoktam csinálni. Nagyjából nekem, hogyha nagyon precíz vagyok, egy ilyen 15 percig szokott tartani, de most nem leszek precíz, úgyhogy egy ilyen 3 percet szánok az egészre. És akkor itt is ugye meg lehet nézni, hogy meddig ér a szemöldökünk, nagyjából egyforma a másikkal, szóval nagyon-nagyon milliméterekre meg lehet csinálni precízen.
Hát nagyjából kész vagyok a szemöldökömmel, ha még úgy látom, hogy valahol nem stimmel, akkor javítani fogok rajta. Ugye ez magasabb lett, ez alapból magasabban van, szóval ezt is meg lehetne még emelni 1-2 millivel. Hát ilyen lett a szemöldököm, hát döntsétek el, hogy rossz-e vagy sem. Nekem tetszik, mert vastagabb, mint amilyen ugye eredetileg, és szerintem még belefér abba a keretbe, amire azt mondom, hogy nem olyan művies hatású. Úgyhogy most azt fogom csinálni, hogy a szememet fogom szemtussal kihúzni, és ez egy olyan smink lesz, amiben nincsen szemhéjpúder, mert hogy mostanában nem nagyon szoktam használni, csak egy kis vékony, hát vagy vastag, mikor hogy sikerül szemtust. Igaz, hogy már egyszer leselejteztem a Farmacynak ezt a szemtusát, de a múltkor még ugye itt volt a kidobandó közt, és láttam, hogy még van benne, úgyhogy még amíg tudom, kihasználom, nagyon-nagyon szeretem. Viszont van nekem egy másik, ez a Miss Sporty-nak ez a Flick to 24 órán át tartója, ezért azért nem vagyok oda, megmondom őszintén, mert nagyon nehéz vele dolgozni, és hát foltos marad utána, lepislogom, és foltos lesz, úgyhogy ezt azért mutattam meg, mert ezt én nem szeretem, de akkor ezzel a tussal egy nagyon-nagyon könnyű tusvonalat fogunk felvinni, méghozzá innen kintről fogok indítani, ki szoktam támasztani a kezemet, és közelebb jövök. Először mindig innen szélen egy ilyen kis minimalista csíkot húzok, nem tudom, látjátok-e? És akkor itt eldönthetem, hogy felfele menjen a tusvonal, egyenesen menjen, nagyon kijöjjön. Igazából mostanában úgy szoktam, hogy felfele húzom, és ezt nem szabad csinálni, amit én csinálok most, csak kitámasztom, de nem húzom így ki a szememet, csak kitámasztom egy kicsit, hogy meglegyen ott az a cicafark. Sokszor abba a hibába esünk a tusozásnál, hogy elrontjuk a végét, vastagodik, és a végén már olyan vastag lesz a szemtus, hogy már nagyon-nagyon csúnya, és akkor ehhez igazítom, és a szemgolyóm közepéig szoktam bevinni a tusvonalat, tovább nem nagyon, így ennyi. Ez egy nagyon minimalista tusvonal lett. És akkor mostanában ezt a spirált használom, de hogy rájöttem, hogy ez nem az én spirálom, mert egyébként nagyon szép pillákat csinál, de ennél is ugyanaz a problémám, hogy mit tudom én, 2-3 óra múlva azt veszem észre, hogy ahogy pislogtam, egy ilyen fekete paca keletkezik a szemem alatt, úgyhogy ezt most nem fogom használni, hanem a másik kedvenc spirálommal fogok, vagyis hát a kedvenc spirálommal, ez a Maybelline Lash Sensational, remélem még lesz benne annyi, hogy egy sminket ki tudjak vele hozni, igen. És akkor igazából én mindig így oldalról indítok, picit ilyen rókásabb tekintetet varázsolok magamnak, tudjátok, olyan kis, nem tudom elmondani, hogy miért. Másik oldalt. Egy rétegbe felvittem, a szélére, és most ide belőle is varázsolok egy kicsit. Hagyom egy picit megszáradni, aztán viszem fel rá a második réteget. Hát ez ilyen nagyon kis minimalista, megpróbálom így szétválasztani a pillákat, ha esetleg összeragadtak. Ez nem lesz ez a wow hatás, ez a wow, de hosszú a pillák, wow, de dús. Ez egy ilyen egyszerű, hétköznapi pilla lesz, de mégis ott van és látszik. És amit még meg szoktam nézni, az az, hogy oldalról mit látnak. Azért a végét azt próbálom úgy csinálni, hogy oda is jusson festék a tövéhez. Kész. Ennyi a spirál. Szerintem a sminkünk 90%-ával meg is vagyunk, viszont szoktam még néha napján bronzosítót használni, és én hát pont ez is egy hiba volt nálam, hogy azt vettem észre, hogy nem jól viszem föl, mert kb. Olyan, mintha ki lenne pirosodva a fejem, vagy nem tudom, arcon csapott volna valaki, és hát a YouTube short feldobott nekem egy ilyen tök jó ilyen dolgot, hogy hogyan lehet normálisan felvinni mindenkinek a saját arcához igazodva a kontúr. Lapul nekem a szekrényembe egy ilyen pinkpandás rendelésből valami szőr, nem, az úgy kiáll, oké, és ilyen kontúr ecset igazából, ami tökéletesen illeszkedik az arcformához. Ugye itt a belsejében van egy ilyen kis hajlat, és itt tökéletesen fel tudjuk vinni a kontúrt. Viszont abban a YouTube short videóban képzeljétek el, úgy csinálták, hogy ezt a két ujjukat kinyitották, és tulajdonképpen így ide rakták az arcukhoz, és ez a rész, ami itt marad, ez lesz a kontúr, és hogyha fentébb rakja, akkor ide a pirosító, és ezt mindenki magának meg tudja csinálni. Úgyhogy most így fogom megcsinálni a kontúrozást. Én kontúrnak, a Lovely-nak ezt a Dark Chocolate palettáját fogom használni, és én szépen így belemártom az ecsetemet. Mivel hogy az ecsetem nagyobb, mint a paletta, ezért csak így tudom. Picit így lerázom, ide rakjuk szépen a kis kezünket, nagyjából remélem látjátok,
És akkor tulajdonképpen így adunk egy keretet az arcnak, és majd, hogyha elveszem a kezemet, akkor meg is látjátok, hogy ide került a kontúr, és ha szemből nézem, akkor tökéletesen helyezkedik el, mert hogy itt ugye vékonyabb az arcom, és így még jobban kiemeli. És most ugyanezt megcsinálom a másik oldalon. Itt a másik oldalon ugye értelemszerűen ugyanúgy a bal kezemet fogom használni, csak nem így fogom, hanem így kifordítani, és ugyanúgy meg fogom nézni, hogy nagyjából hova fog kerülni ez a kis kontúr, és akkor szépen felfele húzogatom, és hát ide is bekerült a kis kontúrunk, és ilyenkor én annyit szoktam csinálni, hogy van nekem egy ilyen laposabb fejű IBS ecsetem, egy picit még felviszek a színből, és ezt a vonalat tulajdonképpen egy picit átütögetem, és bedolgozom ide a hajam tövéhez, ugye, mert ezzel a nagy ecsettel azért nehéz volt úgy elférni, és így felviszem, ennyi az egész. Aztán fogom, és ugyanezzel az ecsettel egy picit itt a homlokomat is meg szoktam bronzerezni, vagy leszoktam bronzerezni, valamint ezt a részt itt az orrnyeregnél, igen, egy kicsit slankítom vele az orromat, és még ide szoktam vinni az államra, valamint ide erre a részre, egy nagyon kis minimálisat, jöhet egy kis pirosítás, amit ugye természetesen megint, hogyha megcsináljuk ezt, akkor itt meg lehet csinálni, na akkor csináljuk úgy, egyébként ez egy ilyen Pharmasis pirosító, és ez nekem inkább ilyen barackvirág szín, tehát fogom ezt, lentébb húzom, és ez lesz itt a pirosítós rész, látjátok, hú, ez nagyon pigmentált volt, úgyhogy ez bőven elég ide a másik oldalra is. Okés. Utolsó lépésként pedig ajakápolót fogok használni, viszont ezt nem ajánlom, mert nem az én színem, de ez csak arra kell nekünk, hogy felpuhítsuk az ajkakat. Szóval egy ilyen jeges rózsaszín szájat kaptunk, majd elfedjük mindjárt. Nagyon szeretem a szájceruzákban az Essence szájceruzákat, és általában ilyen nude színeket szoktam választani, vagy inkább ilyen barnás rózsaszínes. Úgyhogy ezzel fogom kitölteni az egész számat, barnásabb rózsaszínnel, és akkor most nem beszélek, hanem mutatom. Először a körvonalát rajzolom meg, alul is, és aztán, mint a kifestőnél, kiszínezem igazából. Nos, szerintem elkészültünk a sminkkel, mutatom nektek közelebbről. Na hát itt vagyok az ablaknál, közelebb jöttem, hogy látszódjon természetes fényben is ez a smink, ami nekem nagyon-nagyon tetszik, és egyébként nagyon hamar elkészül, nagyjából egy 15 perc, hogyha begyakorolja az ember. Én az elmúlt 2-3 hétben ezt a sminket használom, nincs szemhéjpúder, de viszont van egy jó fedésű alapozó, kinek mi, nincs korrektor, és látjátok, ahhoz képest megmaradt a szemnek úgymond a szemformája, szóval nekem az volt a gond, hogy sokszor a korrektorral olyan szemet csináltam magamnak, ami nem is én vagyok, szinte eltorzította az arcomat, így most sokkal jobban érzem magamat. A pirosítás is nagyon tetszik, itt egy picit azért megborult a pirosító, szóval ezt még lehetett volna egy picit össze is dolgozni, de ez az oldal egészen kellemes lett, a szájceruza is szerintem tök jó, nem tartós, szóval ez nem egy tartós szájfestés, de tetszik, a szemöldököm tetszik a legjobban, és ez a minimalista tusvonal is, és hát kicsit kupisan, de itt vagyok a videó végén, és remélem, hogy tetszett nektek ez a videó. Ha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, és ha nem tettétek még, akkor iratkozzatok fel a csatornámra. Találkozunk egy következő videóban, addig is legyen szép napotok, sziasztok!